Sziasztok! Nos, egy újabb videó, eljött az ideje, és visszakerült ide a C3-as. Hát, aki nézi a videóimat, hát ő tisztában lehet vele, hogy mi a helyzet vele, illetve miért van itt. Hát, aki nem, nekik nagy vonalakban elmondom, olajcserén volt itt az autó nálam, amikor észrevettem, hogy a kiegyenlítő tartályban nem sima fagyálló van, hanem egy olajhabos, barna trutyi. Hát most nem fogok belenyúlni, akkor nyúlkáltam benne, úgyhogy láttuk, hogy mi a helyzet. Úgyhogy nincs vers hátra, hengerfej le, meg kell emelnem az autót, leszedni a kereket, műanyag doblemezt, föl kell támasztani a motort, le kell szedni motortartóbakot, ugye le kell bontani vezérlést, kipufogó csonkot, szívócsonkot, tehát nagyjából így körbe kell bontani, szabaddá kell tenni így itt az utat, vagy hát a helyet ahhoz, hogy le tudjam húzni róla a hengerfejet. Hát ennek mindjárt neki is állok. Amúgy azóta 3 hengeres lett az autó, nagyon arra gyanakodtam, hogy talán össze is dolgozik, valamelyik hengerbe bele jut ez a vizes truttyis akármi. Hát ezt így nagyjából egyelőre kizártam. Ennek ennek a jelenségnek az lehet a magyarázat, ennek a habos hűtővíznek, hogy hát a motorolajat belenyomja a víztérbe, és ott hát a meleg víztől tulajdonképpen megforrad, hát így fölhabosodik a motorolaj, és ezzel telítődik föl a hűtőrendszer. Hát gyanítom, hogy az egész blokkba állni fog meg a hűtőbe ez a trutyi. Találkoztam már ilyen jelenséggel, konkrétan ilyen, nem ilyen autóba, de ilyen motornál. Nem egy egyszerű ezt onnan eltávolítani, vagy kimosni. Ja, úgyhogy ez egy kicsit nagyobb kihívás lesz, el fogok szórakozni vele, hogy azt onnan eltüntessem, de hát mindent megteszünk az ügy érdekében. Na, visszatérve a 3 hengerezésre, ki lettek szedve a gyertyák, illetve hát ki is lettek egyszer cserélve, ugyanúgy 3 hengeres volt az autó. Meg lett mérve utána a kompresszió, hogy esetleg valahol elmegy, valamelyik szelep talán nyitva marad, vagy valami történt, vagy annál jobban hengerfejesebb, mint ahogy gondoljuk, hogy csak ugye az olajat nyomja a vízbe. Egyforma az összes hengerben a kompresszió, nem is annyira kevés, hát már amennyire hiteles az én kompressziómérőm, de minden esetre egyforma. És hát a motorcsök lámpa az mondjuk már régen is véget rajta, vagy hát jó ideje ég. Annyi volt a különbség, hogy most villogott is. Kiolvastuk egy ilyen kis hibakód olvasóval, és gyújtótrafó hibát, vagy valami ilyesmit írt ki. Hát ezt majd valahogy megpróbálom megoldani. Hát elvileg ki kellene cserélni. Kiszedett állapotban mind a 4 gyertya, hogyha benne van, akkor szikrázik mind a 4 gyertya. Tehát előfordult, hogy mondjuk gyújtás alatt nem adja le, vagy valami nem úgy működik a gyújtott trafóba. Ugye őróla van szó, hát ez egy sor tulajdonképpen egy csatlakozóval, és akkor a 4 gyertyánra rá van dugva a pipa. Úgyhogy hát ez csak az a megoldás, hogy csere, ugye egybe az egész. És hát nem olyan olcsó, de hát nagyjából hiszünk így a komputernek, illetve a hibakód kiolvasónak. Hát megpróbálom majd, vagy megpróbálok valami olyan autót szerezni, amivel kompatibilis ez a gyújtott trafó, és ezt belerakni abba, hogy szintén 3 hengerezik-e. Hát azért megnyugtatóbb lenne úgy kicserélni, illetve úgy kiadni annyi pénzt érte, hogy hát 100%-ig tudjam, hogy az a baja, mert azért ez így kérdéses még egyelőre. De minden esetre abban maradtunk, hogy teljesen mindegy, hogy most mi van, mert ezt a hengerfej dolgot úgyis meg kell csinálni, és akkor hát jobb azzal kezdeni, hogy akkor minden hengerbe minden stimmeljen, olaj, hűtővíz, akármi, tehát rendbe legyen rakva így ezen a téren a motor, és akkor utána tovább lehet menni, hogyha továbbra is ilyen baja van, hogy mitől lehet, de hát mondom, alapban szerintem egy gyújtó trafó, hát sor csere lesz. Na, tulajdonképpen neki kell, hogy álljak, aztán így egy hozamba megpróbálom ezt innen levenni.
Hát, ja, találkoztam már ilyennel nem egyszer, nem kétszer, úgyhogy nagyjából megvan a menete. Úgyhogy neki is ugrok, aztán kapjuk le a hengerfejet. Na, hát viszonylag gyorsan megy a bontogatás. Eljutottam odáig, hogy alul valahol leszedem a hűtőről a csövet, hát nem valahol, hanem ahol rámegy, és kiengedem belőle ezt a truttyit, hát már amennyi lemegy belőle, hát némi víz biztos, hogy van benne. Hát ja, igazából így a tetejére följön ez a habos, olajos akármi, úgyhogy hát ami alatta van, ami víz lejön belőle, azt le kellene szedni, vagy hát engedni. Aztán el kell támasztani a motort, leszedni a tartóbakokat, hát nem a legjobban hozzáférhető
helyen van itt jó pár csavar, de hát meg kell oldani, kell majd emelgetni föl le a motort, hogy hozzá lehessen férni itt a karosszériától. Aztán erre kell rakni a vezérlést, és tulajdonképpen hát ugye jöhet le a szíj, és jöhet le a hengerfej. Szívócsonkot körbe lekötöttem, rajta fogom hagyni magán a hengerfejen, mert sokkal egyszerűbb így levenni komplett az egészet, és itt kint lecsavarozni, mert ott hátul, alul, hát eléggé eldugott helyen vannak azok a csavarok is, úgyhogy hát ami rajta volt, azt körbe mind leszettem. Úgyhogy így egy az egybe fogom levenni róla, szívócsonkostól, vényektorostól, befecskendezőstől, mindenestől. Na, hát vízleeresztés, aztán hát nagyon gondolkodok, hogy az olajat leeresszem-e most így előre, hát ugyanis nem sok kilométer van ebbe az olajba, de nem hiszem, tehát úgy leereszteni mindenképp le fogom engedni, de úgy, hogy fölfogni, hogy visszakerüljön bele, de nem azon fog múlni, kuka lesz az az olaj tulajdonképpen. Arra jó volt, hogy a friss olaj a legjobb tisztítója tulajdonképpen így a motor belsejének. Hát ez is azért már fekete lett, úgyhogy biztos, hogy elég sok dzsubát feloldott. Úgyhogy hát jön bele majd a friss olaj, hogyha meg lesz minden. Na, vízleeresztés, vagy hát valami olyasmi. Na, pár csavar választ el attól, hogy levegyem a hengerfejet. Lent van minden tulajdonképpen, ami kell. Hát itt föl kellett lógatnom a motor csőrlőre, mert nem tudtam annyira megemelni tovább, kicsit kellett variálni ott alul a dolgokon. Na, lent van a vezérmű szíj is. Jelre van rakva tulajdonképpen, itt a vezérműtengelyt itt meg lehet fogatni, itt van egy lyuk a keréken, illetve a hengerfejen.
ott van a jel, hát illetve most azt nem fogom tudni megmutatni, én sem nagyon láttam, hogy mit csinálok. Tulajdonképpen ott van bent egy csavar, vagy hát egy lyuk, abban van egy csavar, az rögzíti le itt a lentkereket, oda egy 6-os csavar fér be, ide meg egy 8-as. Ja, úgyhogy ennyi. Na, tényleg 10 csavar, aztán lekapom a hengerfejet. Nos, lent van a hengerfej, szét is szedtem, mindjárt mutatom is. Szóval, na hát elsősorban ez a víz, ami lejött, hát ugye ezen is úszik ez az olajos trutty a tetején. Ja, ilyen a víztér is ugye itt a blokkba. Láttam már csúnyábbat is, megmondom őszintén, de hát tiszta trutty az egész. Úgyhogy hát ezt jó párszor ki kell öblíteni innen. És tulajdonképpen itt volt a probléma ezen a részen, és hát ahogy nézem, ez mondjuk kifelé is nyomta az olajat, nem csak befelé a víztérbe. Na, hengerfej tömítés. Igazából a világ legnagyobb baromsága ez az egész, mert ez a hengerfej tömítés olyan, hogy egy ilyen kis bizbasz van itt benne. Hát nem a legjobb megoldás, és mondjuk ezzel látszik is, hogy itt meg van nyomva, vagy meg van sérülve, tehát itt ez berakásnál, fölrakásnál ez már nem is volt annyira helyén szerintem. Ja, úgyhogy hát ez mindenképpen csere, hát ez nyilvánvaló, de létezik fém hengerfejtömítés ugye ezekhez már, úgyhogy hát azt fogok fölrakni, vagy azt fogok ide most berakni, és hát azzal nem hiszem, hogy, vagy hát kevésbé fordulhat elő ilyen probléma, hát viszonylag tartósan mindezek a hagyományos hengerfejtömítések. Hát megpróbáljuk azt. Na, hengerfej, vagy hát illetve előtte a blokkból ugye szelegettem ki ilyen kis darabokat, ez ilyen kis gumi, kis kockák, vagy akármik. Ez itt úszott benne a víztérbe,
elképzelésem sincs, hogy ez mi és hogy került oda. Hát tök jó helyen volt ott tulajdonképpen, mert ez ilyen picike kis lyukakat hát elbír tömíteni. Egyáltalán nincs semmi keresni valója ott, fogalmam sincs tényleg, hogy ez hogy kerülhetett oda. Majd még ott kutatgatok egy kicsit benne, mert előfordult, hogy lehet. Egyelőre ott, ahogy kotoráztam, még nem találtam, de lehet, hogy van még benne. Na, hát mindegy, nem ott van a helye, tényleg nem tudom, hogy mi ez. Na, szóval szétbontottam a hengerfejet, vagy hát leszettem róla ugye azokat, amik nem kellenek. És hát a gyertyákat, azokat most visszatekertem, az kicsit elkapkodtam a kitekerésüket, és fölöntöttem benzinnel ugye itt az égésteret, vagy hát ugye itt a robbanóteret. Az lenne a lényege, hogy ha nem tömítenek rendesen a szerepek, akkor ki kellene folynia ugye itt a lyukakon tulajdonképpen ez a kipufogó, hogy van ez? Ja, ez a kipufogó szelepek, és a túloldalon vannak a szívó furatok. Na, hát most már jó ideje benn van a benzin, egyedül most vettem észre, itt van egy icike-picike kis szivárgás, de hát tulajdonképpen ez már szerintem egy olyan fél órája bent van, tehát több párolgott el belőle, mint ami kifolyt volna. Igazából, hogyha ez nem jó lenne itt vagy hát nem lenne jó a tömítettsége a szelepeknek, a szeleptányéroknak a hengerfejben, a szelepfészekben, akkor hát szinte azonnal kifolyik itt a benzin, vagy hát megjelenik. Hát és az azt jelenti, hogy nem jó a kompresszió, vagy hát azt eredményezi, hogy nem megfelel a kompresszió az autóban. Nem zárnak rendesen a szelepek. Amúgy elmondom, hogy mondtam ugye a kompresszió mérést, hát 14 bár meg volt mind a 4 hengerben. Ugye mondtam, hogy nem tudni mennyire hiteles ez a kompresszió mérő, de amúgy új, hát mit tudom én, de hát nem egy bevizsgált, hitelesített mérőműszer, tehát csak egy viszonyítási alap tulajdonképpen. Nem lenne rossz, hogyha annyi lenne tényleg, előfordulhat, hogy annyi van, mert tényleg nincs úgy különösebb probléma így a szelepekkel, tehát azt nem is fogom piszkálni. Egy sikkolást fog kapni, lehet még bőven, itt van magán a hengerfejen ez a jelölés, tehát itt van egy kis mélyedés, ez a négyzet alakú izé. Amíg ez itt van, addig lehet sikolni a hengerfejet, utána kuka tulajdonképpen. Na, hát így hirtelen nagyjából ennyi. Az pár dolog még biztos, hogy eszembe jut, de majd elmondom később, úgyhogy ja, hát ezt most elviszem, hogy legyen lesikoltatva, síkba köszörülve. Hát aztán egy csomó alkatrészt be kell szerezni. Jut eszembe, a vízpumpát szeretném kivenni onnan is, vagy arra is folyjon ki a víz, amennyi tud. Lejjebb akarom engedni a blokkot, hogy erre folyjon ki ez a dzsuva. Aztán ezt még így a helyén föltölteni, leengedni vízzel. A hűtőt ki szeretném innen szedni, átmosni, illetve a kiegyenlítő tartályt ki akarom venni, azt is, hogy hát azt is kimosni belőle, mert azért kifolyt belőle a víz, de hát az a trutyi, az itt benne maradt. Na, úgyhogy Citroenről egyelőre ennyit, majd folytatódik a történet. Na, tulajdonképpen itt egy pár perc alatt átrágtam én ezt a dolgot, és arra jutottam, hogy hát tényleg folytatódik a történet, viszont ezt most nem egybe fogom megcsinálni ezt a videót. Hosszasan magyarázhatnám, hogy miért nem, de ez most így lesz. Úgyhogy ennek a résznek egyelőre most ennyi, szét van szedve. Nekem ugye össze kell írnom, hogy mi kell, miből mennyi, stb. Tényleg ezt meg kell csináltatni a hengerfejet. Jön itt egy, hát nem titok, hosszú hétvége. Igazából én még csak ott tartok. A videókat egyre időigényesebb, vagy hát egyre kevesebb időm van arra, hogy szerkesszem őket. Hát most is már este 11 óra elmúlott, tehát megkönnyítve a magam dolgát azzal, hogy nem kell egyszerre egy órás videót megcsinálnom, hanem egy több kis részletben fogom ezt most összeállítani. Na, úgyhogy egyelőre tényleg ennyi, most szét van szedve a Citroen.
a következő részben akkor hát meg lesznek a cuccok, igazából mindent előkészítek, és rakhatom össze. Úgyhogy ha kíváncsi vagy folytatásra, akkor iratkozz fel, ha tetszett, nyomj egy lájkot. Üdvözlök mindenkit, sziasztok!